ígértünk mára. Na, mondjátok, milyen kabarét, ha? Zsaru, mehet a zsaru kabaré? Tehát, azt mondja, mehet. Józsa, meddig a jardunk, mindig olyan volt, miért akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jó megkaptuk, mit megérdemeltünk. Szőttünk sejmet, voltunk bástya, néha pedig rés. Nálunk még a láncos kutya is volt pedigrés. Akkoriban mindenki még lódemben loholt, a kohókban mindenki csak vádakat koholt. Derék, szíhoz, tányér, sapka, gumibot dukál. Szeret minket minden polgár, néha meg utál. Zsebeinkben szondák vannak és látleletek, tele van a trafipaxunk, sokszor veletek. Pedig a jardunk, mindig olyan volt, miért akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jó megkaptuk, mit megérdemeltünk. Megmondom őszintén, el is határoztam, hogy ma politikamentes napot fogunk tartani. Már ideje, nem? Hát nézzétek a parlamenti közvetítést éjjel-nappal, már ebben az országban már mindenkinek a politikával teljesen tele van a tökéletesen a feje már. Rendben van, akkor kezdjük el. Sorrentói emlék. Előadja Kertész János és a Mikroszkóp kis együttes Körmendi Péter vezetésével. Most figyelj. Nem vagyok én Pavarotti, de az Antal úr se Andreotti. A Fűr Lajos nem a Kolcsak, a Tordján Józsi ordítoz csak. Választásra 4-szer mentünk, így lett szabad parlamentünk. A képviselőm az Ócsai ott anyázik, majd interpellál és anyázik. Választ viszont választ adnak, s még a kopasz kupával is hajba kapnak. Hogy 1 forint az hány piaszter, s egy kis gazda hány kataszter. Hogy jobb a szántó, mint az asztag, s a parasztokkal jól kiszúrtak. Ez lesz itt ma. Várjatok, gyerekek! Nem tudom így folytatni. Ennyire nem, azt hiszik tüntetés. De ideges az országháza, ha Szabad György a csengőt rázza. Azt mondja, hogy nincs hazánkba vízumkényszer, mert a legszebb külügyminiszter, a Jeszenszky elment 4-szer. Látott ő sok csinos gésát, itthon meg csak a zsíros Gézát. Bot Péter Ákos is meghökkent, hogy az ipar szárba szökkent. De nehéz lesz azt kivárni, a szárból aranyat csinálni. Az ellenzék vészharangja, s a kormánylapok tiszta hangja, a belügyminiszter feje kába, hogy kiszaladgál pufajkába, mint rossz kölkök az óvodába, átül
leülnek a más padjába, és ott belevésik a padba, hogy imádlak Petrasovics. De Orbán bízik, eljön egyszer a narancsuralmi rendszer. Korunknak állít mementót, nézd a magyar parlamentot. Belecsöppentünk a jóba, s nyakig ülünk már. Ki nem mond az első sorba? A Sorrentóba. Megmondom őszintén, engem már néha zavar ez a széthúzás. Egy ilyen pici országban annyira egymást lába alól húzogatják a talajt, hogy már nem marad föld alattunk. Hát komolyan mondva. Kaparják ki csak egymás alól. Hát nem igaz. Hát nem azt kell nézni, hogy mi a különbség egymást. Hát nem a kisebbség, nagyság, nyavaják. Azt kell nézni, mi a hasonlóság. Én már annak is örülök, komolyan mondom, hogy mind a ketten Józsik vagyunk. Na, kire gondolok? Azaz, az Antal Józsi is, meg én is Józsi vagyok. Hát gondolják el, nála a kormányban a legnépszerűbb, mulatságosabb figura, ugye a Jeszenszky Géza. Ő rajta lehet a legtöbbet röhögni. Hát nem így van, hát nálunk a mikroszkópban a legmulatságosabb figura, akit a legjobban lehet röhögni, szintén a Jeszenszky Géza, nem? Hát óriási. Aztán még mibe hasonlítunk, ugye? Hát ez hát kérem szépen, én csupa szakemberrel vettem magam körül. Ott van nálunk a színházban, nádas a Húgyos Józsi, nála a Horváth Balázs. Elolvastam ezt a csurka tanulmányt, vagy pamflettet, vagy hogy hívják. Hát az van benne, nem is biztos, hogy ember vagyok. Hát az van leírva. Kultúrával, színházzal, sajtóval foglalkozó egyedek kétfélék lehetnek. Vagy patkányok, vagy görények. Hát ez a demokrácia. Választhatok. Nem kis dolog. Most, hadd mondjam meg, itt ócsán magunk közt vagyok, elmondhatom, ha választani lehet, inkább görény szeretnék lenni. Nem a szaga miatt, nehogy félreértsen, nyavaján. Dehogy azért, mert olvastam valahol egy lexikonban, hogy azért nem lehetek patkánynak, csupasz a farka. Hát most képzeljék el, ott állok csupaszon. Hát nem. Egyébként nem sokára ezután olvastam egy apró hirdetést, amiben az van benne, hogy idomított görényekkel patkányírtást vállalok. Hát csak a csurka adhatta fő, biztos. Gondolják. Lépket. Jön, ugye vele, értem, jön az idomított görényekkel, aztán jön értem, becsönget értem. Volt már ilyen idő. Annak idején, mikor AVH-sok jöttek az emberé. Most már nem örülnek annyira. Mindent meg lehet szokni. Higgyék el nekem, mindent. Én rájöttem ebbe az országba, a TV közjáték című műsorán kívül mindent meg lehet szokni. Higgyék el. Csak hogy mire gondolok, hát például annak idején emlékezzenek vissza, hogy mekkora titok volt, és milyen óriási, hogy mondjam, egy családon belül milyen nagy dolog volt, mikor egy kislányból nagylány lett. Tudják, mire gondolok, mikor az a pubertás, a 13-15, tetszik tudni, mire gondolok, igaz? Hát amikor először megjött az eszenek ide, hát tudják. Nem. Hát a családban ez olyan titok volt, hogy a nagymamának jették megsúgni, vagy nem, tetszik emlékezni rá, igaz? Ma meg, a tévé nagy nyilvánossága előtt kiáll Schneider Márta kisasszony, aztán nyíltan mutogatja az ő szárnyas intim betétjét. Hát de a színe, nem tudom, emlékeznek a színére a tévében? Na, milyen a színe? Az a kék, de miért kék? Nem gondolkodtak végig ezzel? Én nem azért mondom. Emlékeim nem csalnak, ez valamikor nem kék volt rég. Ugye maga is így gondol, ugye? Egy idő óta ez kék. Én nem tudom, annyit törtem a fejem rajta. Mi az Isten? Nem azért, hát nem semmi köze a rendszerváltáshoz, de régen piros, szóval más színe volt.
Na de már rájöttem, hogy még kérem, egyszerű, jön az arisztokrácia, és így akarják készíteni a talajt a kékférűeknek. Nem? Ha más nem? Vagy még az lehet, a kisasszonyon keresztül mentek az ENSZ kéksisakosok. Ja, Istenem, vége semmi, hanem amikor emlékezzenek rá, a tévébe kijön az a Dundi doktornő a Tamáska fiával. Tudják, melyire gondolok? Az nem a szellentős, amelyik maga, az borzasztó. Az a Dundi, aki a Tamáskát kihozza, azt alul kibontja, azt mondja, hogy megmutatja a dolgot, és azt mondja, ez a Procter & Gamble terméke. Ilyenkor az asszony mindig beszól, hogy Józsi vacsora. Hát aztán attól vagyok ilyen sovány. A másik meg kérem szépen az MTV, én valamikor azt hittem, MTV azt jelenti Magyar Televízió nyaváját, azt jelenti Mosópor Televízió. Hát az nem igaz. Hát az első igazi pesti vicc is erről született. Most elmondom maguknak, ha véletlenül nem ismerik, az úgy szól, hogy a Szabad Györgyöt elviszi a felesége az orvoshoz. A doktor úr, baj van a férjemmel, azt mondja, igen, látom a parlamentben, de ezt nem úgy értem. Nagy gond van vele, mert tegnap fogmosás helyett véletlen ott állnak egymás mellett a poharak, megitta véletlen az omót, azóta veri az asztalt, egyfolytában fütyörészik, csenget, és habzik a szája, mire a doktornő, na ne mondja, hogy csak az omótól lett ilyen. Azt mondja, hogy jéből bankos legények, tőlük leszünk szegények. Pénzé nyúl a zsebébe, a saját zsebébe, most a miénk akadt a kezébe. Vertical jártunk, mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jó megkaptuk, mit megérdemeltünk. Vertical jártunk, mennyi zsaru szerető van. Jaj, gyerekek. Rend volt nálunk, és a rendünk dicsérte az őrt. Bőrfejűek fejére ma ragasztjuk a bőrt. Ha valakit nagy titokban hamis pénzt nyomott, a legmodernebb gumibottal ütjük a nyomot. Szénát hordott minden szekér, pakon ültem én. Széncsatákban mi maradtunk alul, meg a szén. Üres volt a padlás, meg a kulák szérűje, s elhitették, hogy nálunk csak a rendőr hülye. Vertical jártunk, mindig olyan volt, miért akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jól megkaptuk, mint megérdemeltük. Vertical jártunk, mindig olyan volt, miért akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jól megkaptuk, mit megérdemeltünk. Na gyerekek, azért, hogy mégis zsarukról szóljon a dolog, elhatároztam, hogy én soha az életben színpadról hülye rendőrviccet nem mondok. Okosat meg nem ismerek, úgyhogy néhányat. Akarjátok, hogy néhány rendőrviccet elmondjak, igen? Szabad? Na, ha nem szabad, akkor is elmondom, most már benne van. A rendőr, őrmester azt mondja, gyerekek, mai óránk anyaga ismeretbővítés. Első dolog a halmaz állapot változás. Világos, hogy mindenki értse. Kovács Honvéd föláll, halmaz állapot változást magyarázom, figyelje. Mondjuk maga megszületett, halmaz állapot. Megnő, meghal, eltemetik. Kinő a sírján egy szál fű, azt megeszi a tehén. Majd kirak néhány lepényt, én arra megyek, belelépek, s azt mondom, hely Kovács fiam, de megváltozott. Érti, Kovács? Őrmester úr, jelentem, értem. Na, akkor ismételje meg. Őrmester úr megszületik, megnő, meghal, eltemetik. Kinő a sírján egy szál fű, tehén lelegeli. Kirak egy nagy szép lepényt. Én arra megyek, belelépek, s azt mondom, őrmester úr, maga semmit se változott.
Kovács, hülye, mint volt, figyeljen ide. Másik feladatot kap. Maga őrjáratban van, iszonyú robbanást hall az utcán, felborul egy autó, kocsiból rémes alkoholszagárad, arra jön egy motoros, akiben egy régi körözött gangstert ismer föl. A következő pillanatban kivágódik a házkapuja, ahonnan egy kétségbeesett asszony rohan ki, mert a robbanás zaja megindította nála a szülést. A Dunából segélykiáltásokat hall, mert beesett egy férfi, aki nem tud úszni, a szemben lévő csemege üzlet kigyullad. Mit tesz maga ebben az esetben? Őrmester úr, leveszem a zubbonyom és elvegyülök a tömegben. Kovács fiam, figyeljen jól, ide lassan mondom. Fiam, maga kap 2 belépőt a Figaro házasságára. Mit csinál? Jelentem, telefonon végighívom a templomokat, hol lesz az esküvő. Na, most figyeljen ide, Kovács, most nagyon fontos logikai feladat következik. Figyeljen mindenki az osztályba. Tudja maga, mi a logika? Figyeljen, Kovács. Jelentem, nem tudom. Na, figyeljen. Van magának otthon akváriuma? Jelentem, van. Na, figyeljen ide, ez logikus. Ha van akvárium, az azt jelenti, hogy maga szereti a halakat, szereti az állatokat. Logikus. Szereti a természetet, a jó életet, a jó nőket. Tehát logikus, ha van akváriuma, akkor maga nem buzi. Érti, Kovács? Jelentem, én értem, de a szomszéd nem érti. Na, magyarázza ennek. Figyelj ide, Géza! Van neked logikus, amit mondok? Van neked akváriumod? Nincs, akkor te buzi vagy. Egyszerű gyereket, mert nekem még énekelni kell. Chicagóban minden sheriff fémcsillagot hord. Egy Bobbyból Londonban meg simán lehet lord. Párizsban a zsarutól fél mindegyik kokot. Rómában a csendőrbűnök pizzázni szokott. Moszkvában a milícia komoly hangadó. Pozsonyban meg kedvünkért van néha rangadó. Odakint a rendőr mindig jóléthez szokott. Nálunk pedig maximum egy nagy túrost kapott, pedig a jardunk mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jól megkaptuk, hisz megérdemeltük. Pedig a jardunk, aki tudja, dalolja, mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jól megkaptuk, mit megérdemeltünk. Jobbra át! A második oldalra is zsarukabarét ígértünk, betartjuk. Először szeretnék bemutatkozni egy kicsikét nektek, hogy egyáltalán hol vagyok itt, miért vagyok itteni beszélőn ebben a ruhában. Hát gyerekek, akkor kezdjük az elejétől. Vácról jöttem, kérem szépen, 4 évet pihent a vérem, azt se tudják, hogy ki vagyok én. Maffiába félig vagyok, zsarukkal is jóba vagyok, valamennyi doktorált legény. Nem vallom be mesterségem, futtatom a feleségem, nem az égből lokom a kajám. A bodrácskára fittyet hányok, borosékkal jól piálok, Budapesten val az én tanyám. Mert sötét az utca, kihalt a város, nem tudjuk melyik miniszter sáros. Sokat megvettünk, megvesztegettünk, ezért is nyugodt éjszakát.
vagyok csikozva, mert szeretnék nektek bemutatkozni néhány önéletrajzi adat. Először is higgyétek el, hogy nem loptam én életembe. Kizárólag Debrecenbe. De loptam Ózdon, Pécset, Makón. Spécerről van ez az akó. A cipőm van Soroksáról, az oknim meg Kaposvárról. A kalapom Nagy Maglódi, s a nadrágomba Mogyoródi. Várjál, mondom tovább. Mozdonyt loptam Fehérváron, olajkutat Dombóváron. Kifosztva már tök és sasad, a TS is ketté hasad. Elloptam az Ébül bankot, 13 orosz tankot. Loptam túrot, tejföld, tejszínt, s eltüntettem Boris Jelcint. Elloptam én Bős Nagy Marost, Mani nénit, a nagy farost. Budafokot, Bicskét, Háros, megfújtam én Lenin város. Orenburgba is dolgoztam, ami mozgott, mind elhoztam. Orosz holmit, azt is, ezt is, szereztem egy bubófestist. A kormánynak van sok esze, a főnöknek vagyok jobb keze. Loptam nyugdíj, síros állást, elloptam a rendszerváltást. De még gyerekek, mert lopok egész életembe, belenyúlok a te meg a te zsebedbe, mert én vagyok a gonosz manó, a kupa mellett tanácsadó. Operettől a közbiztonságról. Londonban hely van, számos utca, a Rákóczi téren több sarok. Sötétedéskor arra járok, a félelemtől beijedek. Kevés a rendőr, nincsen őrhely, belém rugott egy randa bőrfej. Rémülten tovább szaladok, ott várnak már bicskás arabok. Bodrácska hely, legény a talpán, a közbiztonságunk nagyszerű. A téren kurvák, betörés, rablás, a rendőr dolga oly egyszerű. A kukában nem merek benézni, hisz benne védel egy nyugdíjas néni. A másikban emberi darabok, a térről már ismert arabok. Már akkor sem jövök én zavarba, ha előttem dugnak a zavarba. Bodrácska szerint nem nagy dolog, baj az csak, ha rosszul parkol. Hollé, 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 hollé! Jobbra át! Jobbra át! 32-es határőr vagyok én, tüntetek a Kossuth térnek pont a közepén. Egyenruhám, lila színű dressz, a kezembe 5 cédulát parancsnokon tesz. Nem hagytam a Göncz-Árpádot beszélni, hát elengedtek haza engem kefélni, mert poros lett a lila színű dressz. Retece, Magyarország megyén lesz. Jobbra át! Jobbra át! Jobb, gyerekek, ennyi jobbra át, ne fogok körülni. Jobbra át! És 32 foggal harapok, azt csinálom mindig, amit parancsba kapok. Egyenruhám, barnás, fekete, velem van a Bogyka bácsi összes gyereke. Kivonulok Pestnek minden terére, teszünk mi a rendőrségünk fejére, mert barna lesz a lila színű dressz. Retese, Magyarország megyén lesz.
Tartsátok meg a Fodály kórust. Szület után lesz az esküvő. Dunavize folyik csendesen, elterelték szépen rendesen. Szomorúan mit látok a híd alatt, mezitláb sétálnak a halak. Dunavize nagyon apályos, C-variáns nem túl szabályos. Mondja Mecsiár, mi ebben az értelem, ha visszatartja egészségtelen. Mert száraz Duna nedves partján Lipták Béla kuruttyol, hallgatja egy szlovák rendőr sísapkában lubickol. Sejhaj, de ne vér, a tüntetés sokat ér. Sejhaj, de ne vér, a sok duma sokat ér. Megittak vagy 8 hordó sört, nem tudtak hazamenni. A hágai bíróságon orvost kell majd fogadni. Sejhaj, de ne vér, a sok duma sokat ér. Sejhaj, kaszakő, a Dunát meg visszakő. Fordítani! Gyerekek, falusi dalok jönnek, életképek, muzsikálj. Azt mondja, hogy tönkre-ment a DS nálunk, fölmegyek Budapestre. Ne maradjon falun olyan, kinek ilyen jó a teste. Kicsinosítom magamat, megállok az utca sarkon. Jön egy szerecsen nagy herceg, a családomat abból tartom. Fiúdal jön! Bezárták a gépállomást, a munka megnyista. Elmegyek én Budapestre, a nem kőtraktorista. De ott se tudtak mit kezdeni egy ilyen marha nagy darabbal. Hát szerelembe küldött esnem 17 arabbal. Dehogy rózsalevél, de hülye, állj már meg. De még egyszer. Antaliósi levél, meg egy újabb Antal levél. Hát visít már az ország. Antal levél, viszi a szél, de a választ nem hozzák. Mert az a helyzet, ácsi, nem ír alá Árpi bácsi. Antal levél, meg egy újabb Antal levél, röhög már az ország. Peregnek a gyöngybetűk a hófehér papíron. Arra kérem Árpi bácsit, hogy nekem aláírjon. Cserél elnök uram, én csak arra kérem, a tévét, a rádiót én könyörögve kérem. Válasz Antal Józsefnek. Hazudnak a gyöngybetűk a hófehér papíron. Arra kérem Antal uram, hogy többet sose írjon. A tévét, a rádiót, az hagyja békén kérem, de ha úgy akarja, váltsa le a lehelhűtőgépem. Gyerekek, még az adóról egy szó se volt. Az adóról azt mondja, meg a te adód, meg az én adóm, meg a ebadó, meg minden. Azt mondja, hogy már én nékem beborult az én. Ellopta a kocsimat a pék, motoromat elvitte a végrehajtó.
súlyadó és kaszkó maradt nékem végül. Nem élhetek katalizátor nélkül, hát büdös füstöt fújok én a nélkül. Dalos ajkú kis madárka, száj az apám, száj szóljon. Kisebbség volt édesapám, hajkuráztak sok éjszakát. Ha egy bőrfejűt meglátott, a kőfalon is átalmászott. Mi lett a sok móka vége, hogy egy zsarútól érte? Apám mondta, szánom bánom, s megosztoztak a zsákmányon. Ha lehet mondani, még ennél is nagyobb kisebbség volt édesanyám. Hajkuráztak sok éjszaka, csúfoltak, mint etnikumot, hogy megissza a faszesztrumot. S mi lett a sok móka vége? A mezőn utolérte, teli volt neki a tára, s azt mondta, hogy véletlen süt el a puskája. Kisebbség az egész ország, jaj, azt ezt is, de megosszák. Nyírfágon sárgarigó, él itt Olátó és zsidó. Álmos előtt Kón és Huba, egy magyar van, Zacek Gyula! Jalos ajkú kis madárka. Szállj a csurka kalapjára! Majd ócsára semmit se fogsz látni, nem látod már a parasztot vetni se kapálni. Ringóváló kis angyalom ágaskodó beggyel, a budi felé most indult a kárpótlási jeggyel. Ringóváló csengeri violám kis angyalom, kárpótlású sejba a bokám lett táncolom. Kárpótlási papíroddal mit néz csupáj, ha nincsen túró, tejföl, tejszín és nincsen vaj. Nincsen ritka, búza, árpa és nincsen rozs. TS elnök, agronómus és traktoros. Nincs tanító, nincs már orvos és nincsen pap. Hey! Utolsó kenetet a volt pártitkárad. Ha lemégy a falura, furcsát fogsz ott látni. Egyik hordon Tordján Józsit hallott kajabálni, a másikon Zsíros Géza, meg a Kupa Miska. Hát azt üvöltik egymásra, hogy Büdös kommunista! a nénikéd az a hülye, maradj már magadnak, hogy te állat! Te barom! Akassuk föl! Hordolt neki! Ringó, tőgyű, csengeri, tehenem, lepáztam én.
Fújt a farkú csengeri malacsom, kiírtom én. Csengő hangú csengeri kakasom, levágatom. Régi tyúkom, récém, lúgam, mind felfalom, lom. Nincsen téhez, nincsen munkám, éhen halom. Csónokolni járnak le a hatalmasok. Ha még egyet meglátok, hát miskárolom. Hey! A falut ezzel jól kárpótolom. Hogy ki vagyok én. Én rendőr voltam, de nem hülye. Szinte az egyetlen. Hát persze, ne csodálkozzatok. Varga József rendőr, fizetésem 13.600 bruttó, mínusz 1 anyós és 3 feleség. Nettó meg a 4 gyerek. Ebből nem bírtam kijönni. Úgyhogy ezt-azt kipróbáltam. Ne csodálkozzatok, valamikor egy betöréshez, lopáshoz, dzsivázáshoz mindig több ember kellett. Volt pandúr, volt becsár, kellett lókötő, kellett csibész hozzá. Volt rendőr, zsernyák, zsaru, mindig volt betörő, ma már ez nem így van. Elég egy az egészhöz. Aki betör, meg mindjárt rendőr is, hát nem volt? Hát nem így van, gyerekek, hát. Úgyhogy a mai nevem tehát, figyeljetek ide, Rózsa Sándor, Veszelka, Horváth Boros, Pintér, János, Sándor, József, Benedek, tőlük kapunk frász hideget és meleget, mert sötét az utca, kihalt a város, nem tudjuk melyik miniszter sáros. Sokat megvettünk, megvesztegettünk, ezért is nyugodt éjszakát. Pedig a jardunk, mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jól megkaptuk, mit megérdemeltünk. Annak örül Pápa, Péter, Ócsa és Herend. Rendszerváltás volt, mi nálunk, más lett most a rend. A rendőr fölött ezért pálcát soha nem török. Változnak a rendszerek, de az őr, az örök, pedig a jardunk, mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jó megkaptuk, mit megérdemeltünk. Pedig a jardunk, mindig olyan volt, milyet akartunk. A rendőrségünk, a büszkeségünk, jó megkaptuk, mit megérdemeltünk. Kiadónál kapható.